idők emlékezem, ha meghallgatjátok jó Hunyadi Jánosról. Nagy jámborságáról, hívszolgálatjáról, erős viadaljáról, az ő idejében két László király rúl, a Murátesz császár. Nándorfehérvár rúl, Jankula Vajdának utolszor haláláról. Aki ismeri a magyarok történelmét, az jól tudja, hogy 1456 őszén Hunyadi János világra szóló győzelmet aratott Nándorfehérvárnál a sokszoros túlerőben lévő török Ármádia fölött. De azt is tudja, hogy a hős vezér maga is áldozata lett néhány nap múlva a táborában kitört járványnak. Fiai László és Mátyás Nándorfehérvárt gyászolták apjukat. A győzelem hírére és Hunyadi halál hírére 5. László király és a hunyadiak ellenfelének számító Garay-Cillei klán vezetői sietve Nándorfehérvárt termettek. Kutya te! Életiben nem bírtatok vele, most teszel benne kárt! Te kutya! Ne kutyázz, a fogolytörök már nem ellenség. Amíg fogoly. Mi egy kiszabadul, megint csak az lesz. Jókora bálvány. Ki akar ez lenni? Hát nem látod? Hunyadi János. Isten nyugtassa. Eleget szolgálta őt édesapám. Csak akkor kezdte kifaragni nagyurunkat, mikor már nem bírta el a kardot. Hey, kapd el! Még fölébred a király! Halálra rémült. Nem volt szándékos. Garay Máriát úgy őrzik, mintha valaki is bántani akarná, éppen itt, a Hunyadiak várában. Meg a Cillei bácsiéban. Ő a kapitány. Talán inkább az én bátyám, Hunyadi László. De ezen ne szívódjunk. Az a fontos, hogy ő küldött hozzád követségbe. Nem cívódunk. A királynádorának vagyok a leánya. Így beszélj velem. Mi készül itt? Miért van úgy feldúlva Cillei bácsi és apám? Szép vagy, ha dühös vagy. Add hát a levelet. Nem írt. Hogy meg ne kaphassa más? Üzent velem. Halljam hát. László azt kívánja, hogy a megbékélés zálogául elnyerje Garay nádor leányának kezét. A megbékélés zálogául. Adnak vesztek, mint valami hátas jószágot. Nem így van. László csak tudni szeretné, jól gondolja, hogy benned is meghagyjon a hajlandóság iránta. László tudhatná, hogy ilyet leány nem mond ki. Elég, ha az a leány viccen. A hírnök azt is általadja. Miért olyan búsak a hunyadiak? Amióta itt vagyok, nem volt semmiféle igazság. Apám halála miatt gyászban vagyunk. Igen, tudom. Hunyadi János. Nándorfehérvár soha nem felejti. Remélem a török sem. Ilyen súlyos vereséget nem is tudnak elfelejteni. Frissítő? Frissítő? Örömmel látom, hogy siettél teljesíteni a parancsomat. Nem parancsra jöttem. A vendéglátás udvariasságra kötelez. Vendéglátás? Én 5. László magyar király parancsára Nándorfehérvár kapitánya vagyok.
Társam lettél a kapitányi tisztségben. Egyenlő jogokkal. Hohály meg Hékás, ide nem jöhet! Takarodjál, innen Szélei főkapitány úr van odabent! Attól még bemehetek. Kapitány, ez én bátyám is. A Hunyadi fattyú! Nekünk nem sok tárgyalnivalónk akad. Gondolom nincs kétséged afelől, hogy a vár tényleges kapitánya én leszek. Nem bízhatjuk ezt egy suhancra. Én apámtól, Hunyadi Jánostól kitanultam a hadimesterséget. De nagyra vagy az apáddal. Nem szégyelsz velem így beszélni, apám várában, apám szobra előtt. Ez egy szobor. Ez egy bálvány, egy fatuskó. Télen majd befűtünk vele. Nem félsz az Istentől? Török! Rám támadott a török! Rosszabb. Rám támadott fölséged nagybátyja, Cillei úri gróf. Úri gróf. Mi van vele? Halott. Cillei halott? Ki ölte meg? Ki ölte meg? Az Úristen, atyám Hunyadi János által. Hunyadi János özvegye, Szilágyi Erzsébet, Vajdahunyad várában gyászolta hős urát. Az újabb halálhírt, Cillei Ulrikét, mely szörnyű veszedelmet jelentett fiaira, hírnök hozta lóhalálában. Adjisten, meg tudnál mondani, Kent, hogy hol vagyon itt a Hunyadi János gubernátor uram háza? Megtudnám? Megtudná? Hát akkor miért nem mondja meg? Mert nem azt kérdezte, Kent. Hanem mit? Hát az, hogy megtudnám-e mondani. Hát megtudnám. No, akkor hol vagyon itt a Hunyadi János gubernátor háza? A föld alatt vagyok. Hogy értve? Mert a hótak háza, az a föld alatt vagyok. Aztán amíg az életébe az üvéval, az kié mostan? Ez az özvegyié, Szilágyi Erzsébet asszonyé. Az ő házát tudja, Ken, hogy hon van? Azt is tudom. Hát hol? Éppen itten. A fiai nagy bajban vannak. Azért jöttem. Szilágyi Erzsébet a hír hallatán úgy dönt, hogy Nándorfehérvárra siet, amíg még ott érheti a királyt. A Hunyadi ház szövetségese Vitéz János váradi püspök vele tart. Mentességet kell adjon, mert a fiam nem gyilkos. Az Úristen is talán Kapisztrán János lelke velem van. Erős szövetséget kell kötni. A király, hiszen még gyerek, nem lesz ellene. Úgy legyen. Indulhatunk, nagyasszonyom. Biztonságos az út. Én, 5. László magyar király, a megváltó Jézus Krisztus színe előtt esküszöm,
hogy a nagy Hunyadi Jánosnak, Magyarország elhalt főkapitányának és egykori kormányzójának fiait, László és Mátyás grófokat nem vádolom Cillei Ulrich gróf halálának okozásával. Vesztükre nem török, hanem inkább megerősítem őket mindazokban az adományokban, tisztségekben és javakban, amelyeket tőlem és elődeimtől atyjuk érdemeiért és saját vitézségükért kaptak. Sőt, ezen felül és esküvéssel testvéreimé fogadom őket. Édesanyjukat, Szilágyi Erzsébetet pedig tulajdon édesanyámmá. Isten engem úgy segéljen. Éljen a király! Éljen a király! Megsebesültél. A homlokod, a kezed. A lelkem egy merősebb, Mária. Vágyakozom. Miért mondod ezt? A sors kegyes hozzád. A király is Megbocsátott. Szóval most már végleg az enyém vagy? A király fogadott fivérének nem mondhat ellent Garai Nádor. Ködmön Gáspár hadnagy. Mit lát kegyelmed azon a kis tányérkán? Két gyűrűt, nemzetes asszony. Vegye kézbe őket. Lát közöttük különbséget? Bízén nem látok. Jól látja. Viselje az egyiket, de a címerrel befelé, a tenyere felé. Maga tartózkodjon minden áron, minden körülmények között László fiam közelében. Mind börtönőre, szolgálója, gyontatója, mindegy hogyan. De soha egy percre se veszítse szem elől. S ha valaki üzenetet visz kegyelmednek mi tőlünk, csak akkor higgyen neki, ha ezt a másik ugyanolyan gyűrűt fölmutatja. S ha kegyelmed akar üzenni, ugyanezt tegye. Megértettem, nagyasszonyom. Esküdjön. Isten engem úgy segéljen. A király Vajdahunyadról Budára tart. Kíséretében van Hunyadi László, de velük tart Garai Nádor és leánya Mária is. A testvérem vagy, László, és hidd el nekem, a szándékaim a legszebbek. Méltó akarok lenni a trónhoz. Uram, királyom, amit alkalmatlan személyen megtehet érted, arra bizton és örökké számíthatsz. Én is, László. Én is megteszem érted, amit kérsz. Felséges királyom, itt viseli útunk fáradalmait félünk Mátkám, Garai Mária, de még csak szólni sem engedett véle atya, a Nádor ispán. Garait magamra vállalom. Beszélhetsz a Mátkáttal. Mátyás maga is szívesen ment volna bátyjával, de apjuk még életében megtiltotta, hogy két fia egyszerre legyen Budán. Nem bízott a királyban és tanácsadóiban. Mátyás tehát anyja mellett maradt Vajdahunyadon. Piusz atya, Johnny akarok! Lassan, fiam! Előbb a latinóra, aztán bemegyünk a templomba és meggyónsz. Remélem nem öltél meg senkit. Jaj, nem. Akkor talán paráználkodtál? Én nem, hanem... Akkor előbb a latin, ülj le. Amíg kifújod magad, fordítsd le. Gutta cavat lapidem, non vis et sepe cadendum. Gutta cavat. A vízcsöpp a követ kiválja, de nem erővel, hanem... Sepe cadendum? Hanem gyakori csöpögéssel. Úgy van, Mátyás úrfi. Ezt a türelemre intő mondást, mintha neked találták volna ki. Most mondok egy másikat, ott a toll, a papíros meg a kalamár is, ezt már írd le. Aquila non captat muscas. Ezt a mondást már ismerem. És kedvelem is, Piusz atya. A sas nem fogdos legyeket.
De vajon a holló? A holló bölcsmadár. Légy te is bölcs, Hunyadi Mátyás. Mária, az enyém vagy. Most már itt vagyunk Budán. Eddig kibírtam, de most már előlegért könyörgök. Várj a sorodra, vitéz. Nekem se könnyen. Lehet, de én belehalok. A frajok tudják a módját. Ami már majdnem olyan. Majd kifaggatom őket. És ha alkalom adódik... Az enyém leszel. Igenis, meg nem is. Nem tudom, hogy kell csinálni, de megtudom. Hamarosan. Apám a töröktől zsákmányolta, volt valahol Ragúza környékén. Köszönöm. Az én jegyajándékomat is hamarosan megláthatod. A király hadat gyűjt a török ellen, és engem tisztelt meg a vezérséggel. Uramisten! Ha összegyűlik a had, alkalmas az idő, hogy induljunk. Ez lesz a sorsom. Meghozta. Úrnőm, friss sajtot. Később. Az üzenetet királyi hírnök hozta, és várbéli emberem megerősítette. László fiam a következő teliholdkor oltár elé vezeti Garai Máriát. Vivát! Az Úristen is egymásnak teremtette őket. De a király elrendelte, hogy az esküvőre Budán, az udvarnál kerüljön sor. Annál nagyobb tisztesség. Az esküvőt a vőlegény házánál szokás tartani. Én Budára nem megyek. Özvegynek nincs keresnivalója a ünneplő népség között. Én is kaptam levelet. Azt írja a kancellária, hogy ez alkalommal a király írásban is megerősíti a Hunyadi házat minden méltóságában és birtokában. És ez nem jó hír? Nem. Miért? Mert nem alkusznak. Én tudom, hogy az alkú nélkül kötött kontraktus mind gyanús. Nem élhetünk örök gyanakvásban. Én táncolni akarok László bátyám menyegzőjén. Ne pattogj, úrfi! Zöld vagy még! Apád meghagyta, egyikőtök mindig legyen kívül Budán. De ha egyszer ez a király parancsa, az nem lehet, hogy a család ne legyen ott Hunyadi László menyegzőjén. Aludjunk rá egyet. Püspök uram, mondd el az asztali áldást. In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti. Ámen. László mennyegzője közeledvén végre Budára mehetett Mátyás is. A testvérek a város határán találkoztak. Adott Isten! Magam is igyekeztem. Édesanyánk hogy van? Áldását küldi. Sohasem lázadtam az ellen, hogy te vagy az elsőszülött. Hunyadi János örököse. A mindenki által szeretett és csodált ifjú lovag. De most, hogy az esküvődre megyünk és látom a boldogságodat, nekem is eszembe jut, hogy vajon lesz-e nekem is valaha részem hasonló boldogságban? Lesz hát. Miért ne lenne?
Rajtam nem akad meg a lányok szeme. Te, lóháton azért elég jól mutat. Fertály óra múlva már Budán leszünk. Istenem, nem lenne jobb a gyöngy? Nem. Elég a pirosító. Szép vagy te így is. Mindenki irigyli majd Hunyadi László. Budán is szeretnek bennünket! Mi készül itt, Viti? Valami nagy gazembernek ácsolják itt a vérpadon. Festelelek! Árulok! Ezek a hunyod Isten szállére! Mocskos cselszövők! Gazemberek! Az ennyit ér a király esküvése! Nem merészeljetek hozzányúlni! Nincs itt semmi lány! Miért marad a cseh? Ártatlan vagyok! Ártatlan! Engedjetek el! Ártatlan! Egy áruló! Egy áruló! Hol van az öcsém? Megtiltották, hogy szóljak! Mi van az öcsémmel? Megtiltották, de én, érted? Én! Hol az öcsém? Mátyás! Felséged azt cselekedte, amit koronája követelt. Nem én cselekedtem! Ti cselekedtétek, urak! Felséged aggódott. Ha László gróf atya nyomába lép, a hadak élen a török fölött győzelmet arat, és következő lépése a trón elragadása lesz. Márpedig a hadak gyülekeznek. Erdélyben ott áll erős seregével Szilágyi Mihály. Szilágyi ellenünk vonul, és mi nem tudunk ellenállni. Nem vonul ellenünk. Lászlóval együtt Mátyás is felséged rabja lett. Hiszen testvéreimé fogadtam őket. Kényszerhelyzetben felség. László felségárulásra készült. A trónra tör. Bizonyítékot, urak! Bizonyítékot! Megesküszünk, felség. Ha rám hallgatsz, felséges király, mikor a nap fölkel, mindkettőnek fejét véteted, és nem várod meg a budai polgárok véleménynyilvánítását. Mátyásnak meg kell kegyelmeznünk. Még gyerek. Egyidős királyurunkkal. Értékes túsz. Halljon hát, László. Maradjon életben Mátyás. Én Prágába készülök. Ott hűségesebb népeim élnek. Felkészült? Ezt a keresztet a mennyasszonya küldi. Na, imádkozzon még egyet. Aztán jövök magáért. Uramisten, irgalmaz neki! Szent Mihály arkonja. Harmadszor is feláll. Csoda történt. Isteni csoda.
Isten ítélet. Isten ítélet. Kegyelem! Jár neki a kegyelem! Bármeddig, bármeddig. Uram, irgalmaz. Hé! Ide hozzám! Hol van László bátyám? Ez nem tartozik rád! Mindenki tudja, hogy ártatlan. Ártatlan a pokolba. Őt a Szentgyörgy piacon a budai bakó már nagy nehezen megszabadította a fejétől. Ártatlan! Aki a király ellen tör, ártatlan? Nem adta könnyen az életét. Utolsó percig küzdött. Csak nem megszégyenítette a budai bakót. Mert 3-szor csapott oda, és László úr még mindig föl tudott kelni. Vérző nyakkal, de tudván, hogy 3 csapás után már jár a kegyelem. Aztán a 4., ami oldalról érte, az végzett vele. Királyolunk neked megkegyelmezett, mert még nem nőtt be a fejed lágya. De tartsd a szád, kölyök, mert a te fejed is könnyen elgurulhat. Pedig minden ott lévő kegyelmet kiáltott. Csodáról suttogtak. Aztán kiderült, hogy László úr dús hosszú hajában egy arasznyi aranykereszt rejtőzött. Én bűnös lélek. Nem hasonlíthatom fájdalmamat a tiédhez. Könyörgöm, szűzanya. Jár közben egyszülött fiadnál, hogy László, aki akárcsak szent gyermekhez, kínhalállal halt meg, a mennyek országának lakója lehessen. Én pedig Glastromba megyek. A te szolgáló lányod akarok lenni, hogy véle országodban újra egyesülhessek. Szentséges szűzanyám, könyörög érettünk. Elég volt, lányom. Hagyd abba a sírást. Király úrunk fog gondoskodni majd vőlegényről számodra. Az én vőlegényem Jézus Krisztus lesz. Az utolsó kérésem ezen a világon, hogy azt az aranykeresztet, a jegy ajándékomat küldesd utánam a Glastromba. Majd engedélyt kérek rá, hogy a szegénységi fogadalmam ellenére megtarthassam. Van elég katonánk, hogy elinduljunk? Lelkem szerint azonnal hadat gyűjtenék. De még át sem kelnének a Tiszán, már megölnék Mátyást. Ő csak addig él, amíg mi itt csendben vagyunk. Van elég arany a családi kincstárban! Mátyás kiszabadításához a földkerekség összes aranya sem lenne elégséges. Tétlenül nézzem, hogy egyetlen fiamat is megöljék. Türelem, óvatosság és ravasság. Ne féljen az úrfi, egyedül jöttem. Sok mindent megtudtam. László király ragaszkodik ahhoz, hogy kegyelmed vele menjen. Prágába. Már holnap indulunk. Derékemberkend, köszönöm. Csak hogy abból nagy baj lehet, ha nem mutatom magam elég gorombának. Kokaspál útilaput kötne a talpam alá, és Mátyás úrfi új őrzőt kapna. Ne sajnálja hát a szidalmakat. Majd én is úgy teszek, mintha utálnám Kendet. Sokaktól hallottam, hogy a hunyadi fiúk milyen eszesek. János úrtól örkölték nem csak a bátorságokat, hanem az eszüket is. Ismerte apámat? Ismertem, és szolgáltam hűségesen. Hanem figyelj rá, a feleségem
Szakácsiba való, a király szakácsok falujában. Nagyszerű asszony. Kapott egy különleges ajánlatot. Ajánlatot? Igazából azt se tudjuk, hogy kitől jött. 50 arany előre, a másik 50 meg akkor, ha majd sikerül. Fehér por egy bőrzacskóban. Minden nap csak egy késhegynyi kerüljön Mátyás úrfi ételébe. Lassan ülő méreg. Ugye, ám ezt jól eltalálta. És maguk elfogadták? Elbizony. És okosabbat alig, ha tehettünk volna, mert ha elutasítom, alig, hanem mást állítanak az úrfi mellé. Így viszont megnyugodtak. És aki időt nyer, az életet nyer. Hát egy kis ravasságért Porkoláb uram sem megyen a szomszédba. Úgy gondolom, Kokas Pál uram is megkapta a maga részét, ha együtt jövünk. Játszódjon, hogy görcs áll a gyomrába. És míg el nem felejtem, a feleségem pogácsát sütött, még meleg. Ehhez bizodalma lehet. Úgy egye meg, hogy ne morzsáljon. Azt beszélik, hogy a király retteg. Halálfélelme van. Éjszakánként a testőreiért kiállt. Sietteti a bécsi és a prágai utat. Nekünk talán az a jó, a Mátyást minél messzebb viszi. Csak hogy akkor kegyelmednek is utaznia kell, ha tetszik, ha nem. Titkon én is megyek. De csak messziről követetem. Meg ne sejtsék az urak. Megértettem. Ezt el nem fogadom. Majd ha Mátyás úrfi sikerrel kiszabadul, akkor elfogadom a jutalmat. Tegye csak el a költségekre. Miféle költségeink lehetnének nekünk? Itt ez az aranygyűrű. A Hunyadiak hollós címerével. Ezt mutassa meg Mátyás úrfinak. Az édesanyja imádkozik érte. László király lelkiismerete fúriáitól gyötörten elhagyta Budát, elhagyta Magyarországot is. Bécsbe, majd Prágába tartott, magával hurcolván Túszát, Hunyadi Mátyást.